Sziasztok srácok, én Milán Vittem vagyok még mindig, és ebben a videóban megpróbáljuk megkeresni az nosztalgia buszunkat, a trollibuszt. Azt nem tudom, hogy hol van. 74-es? Nem, ez egy 74-es, a járat igen, de... Akkor megállna az is. Igen. Na nézzük. Hogy kéne. Úgy itt van a izé. Itt van a helység. A zsinagóga. Most lehetséges, hogy már elment, mert már 53. Már elmúlt, már régóta nézik. Aha, 55 van. Hát már 2 perc elment, gondolom. Szóval valahol le kéne itt. Ott. Na? Körülnéz. Próbáljuk meg úgy, hogy ide állunk. Ide. Károly Krút asztalai metróállomás. Itt állunk. Ez biztos, mert a hop-on-hop-off hirdetésnél. Hát hop-on-hop-off, ez meg egy ilyen barn. Hop-on-hop-offnak a... Itt. Szerintem ennek a megállójában. Akkor jó. Csak mindegy, hol áll meg amúgy igazából, meg 2 helyen is meg tudunk állni. Amúgy igazából, ahol, amilyen buszon fogunk utazni, aki még nem tudta volna, 260 és Ikarus busz, hogyha megérkezne. De szerintem már régóta megérkezett, és már is ment. Mi? Hát a trollibusz. Hát már 53-kor. Ne idegesítsél fel. Hát figyelj! Most van 54, fiam. 54? Hát ez egy időhibás már, de enyém meg 56-ot ér. Az biztos. Vagy lehet, hogy késik, mert volt többször is olyan, hogy ilyen megállókat hagyj ki. Valami ilyesmi. Tehát még voltak ilyen hibák is. De jó, az a videó is kiutal, hogy nem én akartam volna. És úgy olyan szarul indultam, mennyire szarul is érkeztünk. Az ember nem tudja, hogy most mikor érkezne egy ilyen busz. Bemegyünk Csátornya parking, akkor meg akkor menne el. Várjunk itt egy órát, na mindegy. Akkor jelentkezünk, hogyha valami. Srácok, visszatértem néhány perccel később. Igazából útvonalat váltottunk, és most a Leninger Park, bocsánat, hogy rosszul mondom, nem tudom, nem szoktam itt lenni. Leninger Park megállóban vagyunk. Ha még nem ott vagyunk, csak látom a megállót. Még ti is. A telefonom akadozik, tehát le kell hűlni, ez szuper. És jelentkezek újra, hogyha jött egy busz. Ezt meg fölteszem valahogy. Nagyon akadozik a felvételem. De jó Istenem. Úristen. Tehát Leninger Park, azt kell megjegyezni. Az Undvár utca bejáratánál. Mondom, itt is megy el egy Solaris. Tehát majd jelentkezek friss hírekkel, hogyha jön a busz. És neki elkészültja. Várjál, aztán azt fogja mondani, nevelsz fiam, gyere fel, igen, pohár, viszont a üdítő is. Ugyanígy azt mondta, Geci. Anyát is mondta rá, nevelsz fiam, gyere, így gyere.
Direkt a sofőr lassan, hogy figyelj. Látod, direkt lassan, hogy a fotózták. Persze. De mit szív? Persze, a sofőr. Meg is járt neki, nézd meg el. Mi? Aludni kíván. Fotózták, az megáll. Ritka. Megállt a fotózzák, figyelték! Ilyen rendes, megáll a fotózzák. Figyelj ki van itt. Szevasz! De menjél már ezzel a pólóval. Fúj! Jó, van, megtehetem. Hova? Amerikai vagy a teljesen ilyen amerikai megszűnő. És a következő? Az jó nyitás van. Igen. Kövidői szám? Öröm. Hányszor többletetek mitkán? Egyszer állt meg és furcsa hangokat csinálok meg, amikor megy, akkor jön. Hát ez a szokás. Tetszik. Még ez se sem használni. Te se tudod eltölteni, hogy most mi van, BKV és de ami van, meg VT, ami van. A pulcsink transzmanos lesz. Honnan van ilyenek? Magánkézben. Figyelj szépen. Mélybe forrósodott a telefont. Értem elvileg, hogyha leveszem a burkolatot, akkor sokkal jobb. De akadozik még mindig. Nagy. Azt a rohadt.
tudom. Haladunk rajta, aztán majd szállunk. Oké. Beszállunk ott, ahol felszálltunk. Oké. Csókolom a népet. De jó, neked én meg 25-én megyek Szegedre. Ott is majd Miért használsz? Miért használod a 159-es? Mész vagy ismerősöd? Az a én sofőr. Két magyar, az 62 könyv, 282 könyv, 280. Ez honnan? Tippelek. Én már holnap alkalmazás kapok ki egyet a mai napot. Tudod biztosan, biztos. Én diákéval tudod, ingyen utazok. Life is easy, tudod. Jó, hát 14 év alatt persze könnyű. Igen. Aztán hány millió kúnás támadhatott meg? Még a Dávid Petiék nem jutottak ki, meg is fognak. A reggel az még viszonylag normális. A szabad fiatal. Szabad fiat osztagmászásával szokja. Osztagmászásával. Ja, a hókember. Tudom, nem vagy a két hókember. Tudod, ez a rá, az a felveszik, ez a szevasz majos harc. Azt hiszed, te vagy, azt hiszed, hogy nem fognak használni ezzel az áram. Bármilyen játékos veszteség lett. Ez egy jó kis taxi és Szegeden a Petiék akarnak trendrélezni, mondom neki biztos, hogy nem. A trendrének felé nincsen klíma. a blokkja talán van.
amikor próbálszották az ikonát. Mám vás volna a prima garanciát, nem tudja betartani? Azt elevést tudod az oké. Az eredeti 80-es fogarasig. A fogarasikat viselik. Majd csak előjön. De várjál, fölmenned csátornyához, akkor úgyis visszatizunk. Én viszont Asztóriának csinálom, hogy én ezt megnézem, hogy milyen. Asztóriának? Tudod, hogy fordulál. Azt akkor mennénk vele, nem csak hiszem, hogy a kötelező. 81-es évet. Hát amúgy annyira nem lett rossz, kicsit csötték az elején, de amúgy nem rossz. Meg nem számítom, hogy ilyet a 80-10-es. Azt tudjátok, hogy elég a King volt most 70-es? Tudtunk róla, de reggel meg 99 sem volt fél. Az előtt vagy az után? Előtte, még reggel. Az van mögötte a pultot. 80-10-es. Az nem 80-os akkor. De az a pult nem. Very good. Erősen érzem, hogy igazából nem örülök ebben az összegyűnnek, de állok fel. Igen, volt 3 FOP Szegeden. FOP? 3 FOP. Ja. Mondok ilyen jelzéseket, visszajelzéseket, az visszajelzés meg azt a garázsnak járnak. Azt mondja, más jelent a néz. Express. Előre a futtatégyós az mindképp ezt akarod. Az összes csapat ismerem. Köszi, viszlát!